Fölfele megyünk, mert itt van a piros. Sziasztok! Most van ilyen emerepak, és ennek van ilyen mix drink, ilyen hidratáló folyadék, csak fordítva tartom. Hoppá, kiöntöttem, és most beleöntsük egy kis víz. Így, elégeztem, és belerakom, és akkor fel kell önteni. Nagyon jól vagyok öntésben. Hoppá! Na, meg is van. Sőt, kicsit sokat öntöttem bele. Igen, nincs itt, mert nem ráztam fel. Felradduk. Kóstoljuk is meg. Hőve. Na hát ez volt a francia 24 órás emerepakból a citromos üdítő. Hát bevallom, nem olyan jó, mert olyan gyógyszeríze van. Na most a francia 24 órás emerepakból le fogunk kóstolni egy ilyen snacket. És mondtam. Remélem nem lesz olyan rossz, mint a üdítő. Na. De ki is boltol, katonai csomag, nem bírom kibontani. Sikeresen kibontottam. Olyan furán néz ki. Narancsos. Ez finom. Ez jó. Na most előbb a másik erdőben voltunk, ott az erdőrészen. Utána átjöttünk a mögöttem láthatóba itt. Ott egy ilyen szöröpökön kellett menni, vagy hát is fákon. Megpihentünk egyet, megkóstoltuk a francia 24 órás emerepakból az italt. Hát nem a legjobb. A snack az viszont nagyon finom volt, ezt meg is ettük. Most itt vagyunk egy nagyon nagy rétemben, és mutatom nektek. Nagyon szép. És megint megyünk be egy erdőbe. Nagyon nagy kidőlt fa. De jól rá lehet venni. Úgy látszik, a török réti tető 4,2 kilométerre található. Hát, mindenhol vannak ilyen kis helyek. Nem nagyon bizalomgerjesztő, nem mennék be. Itt a szülöpök alatt amúgy sárga kéne, hogy legyen, csak most kiszáradt. Ez végig lehet. Ne esek. Jó nagyok.
Hát ha leesünk ezen a részen, akkor kapunk egy kis csalánt. Ahogy látjátok, most áttértünk a kék plusz járra, nem mínusz, hanem plusz. És megint a zöld témert a nösvény, jön itt a nösvény és a plusz jel. Sziasztok! Most ugyanúgy a francia merefakból szeretnék megkóstolni, nyomtatni nektek egy ilyen fekete csokit. Nem szeretem annyira a fekete csokit, de megkóstoljuk. Na most lehet, hogy ki tudom bontani. Ki tudom bontani. Így néz ki. Jól. És van a fekete csoki. Fent állok a csúcson. Nagyon félelmetes. Most épp átmegyek a hídon, és átmegyünk. Van egy ilyen nagy dolog. Ilyen vasrúd. Hasonlítom a kamerát. Az elején nagyon nehéz, utána egyre jobb. És ilyen nagy lyukak vannak. Nagyon nagy rések. Jú, apa, verem meg az egész. Hány kilót bír? Már jobb. Ott nem tudom, hogy megyek én fel. Ott. És ezt most én vettem. Már egy ideje ez van. Ötszáz métert kell megtenni.
ezt a kis, mondhatjuk kunyhónak, azt hiszitek, hogy kunyhó, de nem az, nem a hátulját néztek. Most éppen egy ilyen szénégető helyet nézzük, ahol szenet csináltak, alá jó nagy földet raktak, ott ha benéztek látszódik. És köré raktak ilyen fadarabokat, mindenfajta fát, száraz fát, és ezt elégették, és körülötte ott volt a szén. Előre! Igen! Megint a francia 24 órás emberekpakból fogok egy ilyen kekszet megkóstolni, jól néz ki. Ebben is nézem. Itt is van. Ilyen csomagolásban van. 2 darab van benne, csak az egyiket vettem ki. És ilyen csoki van benne, ha megnézitek jobban. Meg is kóstolom. Ez finom. Hát nem olyan, mint a ital. Nagyon finom. Útközben megfőtt a kukorica. Rá is van írva, hogy ifi katona. Ez az enyém. Meg is harapok. De sótlan. De hálfélnek osztunk sót. Na most nézzük. Sokkal jobb. Közben megkívántuk a emberepakból egyik főételt. Ezt fogjuk most megcsinálni. Ez ilyen rizs, hús, ananász és ilyenek vannak benne. És így össze kell szerelni, van hozzá egy tabletta. És 6 darab tabletta. Majd meg kell gyújtani, és ebbe bele kell így rakni. Van egy kis hely neki. Össze is kell így hajtogatni. Melyik irányba hajtogassa? Megnézzük azért. Mindegyiket be. Jó. Az itt is van. Szép könnyen, és akkor ezt be kell rakni, és akkor úgy. Kaptunk hozzá még egy ilyen fogót, de meg is mutatom. A szélen kirakom. És kiakadt, már beakasztottam, csak kiakadt. Így fel lehet emelni, hogy ne döröngél, ne égesse meg a kezedet a hajttal. Akkor ebbe kell belerakni, és találkozunk, amikor már ég. Na, ez így néz ki. Van, ezzel fogjuk várni. Nem hoztunk kanalat, és nem is adtak hozzá. Milyenket nem adtak. Hát nem olyan jó.
Mutatjuk, hogy egy kis csalódás a emberekakból. Hát ez a föltölt nem volt olyan jó. A fűszerezése az nagyon-nagyon erős, meg olyan fura. Tudjátok, ez a rossz íz, de mégsem olyan rossz, de fura. Hát majd valamikor otthon megnézzük a másik főételt, és azt reméljük, hogy ez jó lesz, ez a mucskacsa. Még egy ilyen kekszet fogok megkóstolni. Egy ilyen zselével, vagy mi ez, nem tudom. De kekszre kell rárakni. Így mondtam. Jó. Itt van. Oké. Ezt is kibontom. Itt is van. Barackos. Félre ide is. Elrakom így. Így néz ki. Kóstoljuk is meg. Nagyon finom. Sajnos. Hát, ebben a dzsemben nem csalódtam, mert nagyon finom. Tavos. Ebből bepuszolok még egyet. Kell forgatni. És készítés, ezt is el kell váltani. Én, ma mehet is a vonat. Na, ezennel a mai napot lezárom. Ti is mozduljatok ki az erdőkbe, mint most, vagy bárhova rétre futkározatok, fogócskázatok, ne csak a gép előtt vagy a tévé előtt kockoljatok. Legyen szép napotok, a sulisoknak jó nyári szünetet, a felnőtteknek pedig jó munkát. Ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha ezt nem tettétek volna, iratkozzatok fel. Sziasztok!